Jó reggelt, sziasztok! Ez egy tipikus napi vlog lesz. Ezzel nagyon rég csináltam, miért elindult az új év 2019, és elég sok pörgés van. Gondoltam, hogy most egy napot megosztok, amikor lesznek ügyfélmeetingek, magammal kell dolgoznom, ebédszünetben is még meetingelek, délután konferenciára megyek meg, este is van előadás, úgyhogy legyen egy ilyen sima pörgés, kezdjük el! Hát most már sétálok be, és nem tudom ti, hogy vagytok vele, de én annyira gyűlölöm a hideget. Tehát én egy ilyen tavaszi nyári srácok, pedig októberben születtem, és nagyon nehezen tudok ezzel mit kezdeni. Most irány be az iroda. Nos, a reggelt egy ügyfélmeetinggel indítom, ilyen déli stand-upokat csinálunk, megnézzük, hogy mi történt tegnap, mitvel fog a csapat foglalkozni ma, és van-e bármilyen blokkoló tényező. Ez amúgy az agilis fejlesztési módszert annak egy alapelve, ezeket a meetingeket ceremóniának hívják, és van, ahol jól működik, van, ahol nem, igazából nem is mondanám azt, hogy ezek ilyen kőbevésett dolgok, hanem az adott szervezeti kultúra, a benne lévő egyének hogyan tudnak egy csapatként a legjobban dolgozni. De minden esetre az ilyen reggeli check-in az tök jól tud működni, és általában ilyen post-iteket használunk, azért mert úgy jó látni, jó vizualizálni, hogy mi történt, hogy van az az embernek egy ilyen kiteljesülő érzés, hogy aha, ezen dolgoztam, és ez a Dánba átkerül. Úgyhogy most ezzel kezdek. Már egy picit felmelegedtem. A meetingre sajnos nem tudok titeket behozni, de utána folytatom, úgyhogy lehet, hogy csak egy ilyen kezes áttetszéssel, tranzícióval csináljuk. No, meg is volt a meeting, amúgy az a jó a déli stand-up, hogy baromi gyors. Általában mindenki 1-2 percet beszél, néha mondjuk ez hosszabb is lehet, viszont pont hogyha mondjuk egy ilyen agilis szempontból, és vannak ilyen agilis coachok, akiknek ugye az a feladat, hogy segítsünk a kereteket meghatározni, és amikor mondjuk túl belemennénk egy témába, akkor az jó, hogy feljön, mert az adott napra inkább egy one-on-one, így egy külön meetinget, tehát nem az egész csapat előtt kell szervezni, most is voltak ilyenek, amik kijöttek. Most gépezni fogok, elég sok anyagot kell megcsinálnom, meg e-mailezni. Általában amúgy délelőtt jobban szeretek kreatív feladatokat csinálni, de csütörtök, és most egy csütörtök van az a meetinges nap, és hát majd látni fogjátok, hogy milyen pörgős ez a nap, viszont mondanék egy ilyen szomorú dolgot is, ma van a nagynénémnek, vagy ma lenne a 67. születésnapja, 6 éve nincs már köztünk, január 24 van most amúgy, 3 hónapja volt az én szülinapom, és mindig így számoltam, hogy úristen, már negyed év eltelt a szülinapom óta. Nagyon szerettem, nagyon közel voltunk, és már reggel úgy ébredtem, hogy őre gondoltam. Amúgy ezt megtetézi, hogy ma estére, meg az utolsó előadás, amire megyek, egy olyan valakivel mentem volna, akivel meg most nem tudok. És ezek tudod, ilyen szomorú lelki állapotot adnak, viszont itt mondanék egy szabályt, pont mostában olyan időszakom van, hogy a legtöbb dologhoz kedvem sincsen. Nem azt mondom, hogy rosszul vagyok, hanem kedvetlen, viszont a poén az egész, hogy ha ezeket a produktivitásokat, amikről szoktam írni, meg beszélni, azokat alkalmazzuk, akkor ugye különböző kritériumokat határozunk meg. És például az, hogy van-e kedvem valamihez, jelenleg nekem nem kritérium. Nem érdekel, hogy van-e kedvem. Tudjátok, ugyanaz, mintha elmennénk mondjuk edzeni. Kinek van kedve elmenni edzeni? Jó, nekem néha van, de alapból semmi kedvem nincsen. De amikor ott vagyok, akkor csapatom. Ugyanaz, hogyha nem lehetettük a Benkő Willivel való villámkérdéseket, és azt mondta, hogy egy prime state-be, egy jó tudatállapotba meghozni egy döntést, az tök jó. És ezt a döntést meghozva, utána cselekedni kell. És reggel, amikor felébredsz, és semmihez nincs kedved, akkor nem hozol meg döntést, akkor csak cselekszel. És úgy, hogy mai napom ugye egy szomorú emlékezés, mégis tele van, csapatom, csinálom, és nem hagyom, hogy bármi hátráltasson. Ugyanakkor ez nem azt jelenti, hogy mellette nem
nem jut eszembe, és nem gondolok rá, meg fogok elmenni. Szóval értitek, de most pörögünk tovább a nappal. Szerintem ez egy annyira praktikus kis dolog, és semmilyen nyakba akasztó szart kell vinni, meg ugye ott hajolgatunk, kiugrottam, mert kellett szereznem egy ilyet, sokkal kényelmesebb lesz így csak a gatyámra rárakni, és úgy használnia, amikor kell. Na, megyünk tovább. Most pedig meetingeim vannak, kiugrottam egy kávézóba, és meetingelések lesznek, közben meg rengeteg e-mailt megcsináltam. Az e-mail egy ilyen furcsa dolog, én nem nagyon szeretem, és a legtöbb e-mail, amit kapok, az teljesen indokolatlan, de mégis az üzleti életnek egy belejárója és egy szükséges rossz. Igyekszem úgy time blokkolni és csak minimális időt tölteni rá, amikor mondjuk komolyabb vagy gondolkozós dolgokba nem kezdhetnék bele, és így nem azt érzem, hogy mástól veszel energiát. Meg is van az előadás, ez nem a tipikus előadások, amit szoktam tartani, ugyanis ez egy értékesítési konferencia piac és profitnak, amúgy nagyon állások nekik, mert most számoltam, hogy 5-6 éve folyamatosan hívnak vissza, és ez egy nagyon jó visszajelzés. Az előadásomban arról beszéltem, hogy szerintem nem az a jó sales, szerintem nagyon pushy, meg needy valaki, hogy ezt vedd meg, hogy ha ezt mondom, akkor biztos azt fogja reagálni, és kb. Mint hogyha egy ilyen scriptként olvasnánk fel egy forgatókönyvet, hogy majd ezt fogja mondani az ügyfél, meg akkor nekem ezt kell csinálni, hanem sokkal inkább az ellenkezőjét kell így megfordítani az egész asztalt, hogy ők jöjjenek hozzám, hogy megértsék azt, hogy én mit képviselek, mit szeretnék csinálni, és hogyha ez átjön nekik, akkor nekem nem kell nyomnom magamat, bármilyen terméket, szolgáltatást árulok, hanem remélhetőleg megértik, hogy ez a brand, nekik ez ezért lesz jó, és elkezdenek érdeklődni. Erre 1000 példa van, nem is tudom, hogy melyik volt mondjuk, amit én szeretek és kiemeltem. Pont azt nem raktam be, de volt, éltem Amerikában, és volt egy olyan fodrászat, akik úgy hirdették magukat, hogy utálnak minket az interneten. Amúgy egy nagyon-nagyon jó borvészalonról van szó, de mondjuk a 500 vagy 1000 pozitív értékelésre kaptak 10-20 negatívat, és kivették az összes negatívat, és ezzel kezdték el magukat hirdetni Facebook Ads-el mindenhol, hogy milyen rosszakat mondtak róluk, semmi kommentár, csak megmutatták, hogy ez a rossz, amit mondnak rólunk. És annyira felpörgött ez a kampány, annyi ingyen hirdetést kaptak, és nagyon sokan jöttek be ezáltal a boltba, hogy pont bejött egy ilyen típusú sales. Ez az a logika, ami szerintem jobban megy, mint ez a tradicionális régi. És ha már a menésről van szó, én is indulok tovább a nappal, úgyhogy... A hangért, bocsi, leszakadt a kamerám. Nem hiszitek el, mi történt. Garázsból beragadtunk hatan a liftbe, de szerencsére pont lent voltunk, úgyhogy nem történt baj, de egy kicsit azért úgy megijedtem. Hogy megyek a nap végi utcsó előadásra. És ha bár most nem voltak jó bírólok, de nézzük ezt az autót. Hát ennek az előadásnak is vége volt. Nagyon érdekes volt, és egyedül jöttem el. Úgy volt, hogy többen jövünk, de így alakult, és egy nagyon érdekes dolgot megosztanék veletek. Remélem, hogy a hang jó, mert most nincs meg a mikrofon, egy picit hangosabban. Beszéltek arról, hogy mi az etikusság, és hogy az etikusságnak van egy spirálja, és hogy amikor valami etikátlanságot követünk el, akkor nyilván lelkiismeret furdalásunk van, viszont a lelkiismeret furdalásunk meg át fogunk fordulni oda, hogy megpróbáljuk a felelősséget így levenni magunkról, és a másikra tereljük el, hogy valamiért a másik hibás. Ugye nem csak mondjuk azt mondjuk, hogy hú, az én tanárom megszivatott, hanem azt mondjuk, hogy az egész oktatási rendszer rossz. És mikor ezt így áthárítottuk, utána elkezdjük a saját érzelmeinket, hiszen már hazugság volt, átviszünk magunknak dolgokat, elkezdjük egy olyanba vinni, hogy ezt az egészet legisztikifál, hogy ezt az egészet beigazoljuk, és elhitetjük magunkkal, hogy az igenis úgy is van, és nekünk van igazunk. De ez egy teljesen másik, elég komoly, hosszú téma.
kevésbé rollal, ilyen volt egy napom, gondoltam csak egy ilyet, megkérdezlek titeket, hogy hogy tetszik az ilyen formátum, ahol csak mindenhol mutatok pár dolgot, meg megosztom a gondolataimat azzal, ami éppen történik, és remélem érdekes volt. Betekintés nyerni egy napomban, remélem még hallotok, ha nem vagytok feliratkozva, nyomjatok arra a gombra, a csengőt is nyomjátok meg, Instán is találkozhatunk, remélem, hogyha bekövettek ott. Köszi, hogy néztetek, sziasztok!